De nem érzed, hogy mit élek át? A motorra szállok, enyém a virág. Amit most hallhattatok a próbánkról, ez a Széles utat című dal, Spraka Jóci szerzeménye, egy motoros himnusznak készült, és Spraka Jóci már egy jó pár dalt megírt saját magának is, illetve nekem is. Jóci 10 éve a jobb kezem meg a bal felem, úgy szoktam mondani. Jócinak ez olyan szinten jött ez az ihlet, hogy megkeresték a motoros haverok, hogy lenne egy ilyen sztori, amire írna egy dalt, és a Jóci gyakorlatilag tényleg úgy fogalmaz, hogy 3 éves babettás múltja van, és nem tudja ezt a feelinget úgy átadni, de olyan impulzust rakott bele, ami nekem csak fel kellett énekelnem, és tényleg élvezem. Pont miért? Pont a szívem törted szét. Pár hete debütált a Kócos kis nyár címre hallgató új dalom, aminek a szerzője Heinz Gábor Biga. Bigával való kapcsolatom az a Bence Attilán keresztül érkezett. Meg akart engem ismerni Biga ahhoz, hogy egyáltalán milyen az én kvalitásom, és ki vagyok én. Ez már nem egy handicappel indultam neki a dalnak, és én azt gondolom, hogy azért is tudott ez még jobb lenni, mint esetleg az előzők, mert tényleg rám írta, és olyannak írta, amilyen én vagyok, és nagyon élveztem minden percét egyébként a munkának. A képi világáról annyit kell tudni, hogy nekem már az előző klippeket is a csigáék, pécsiek, helyiek forgatják, nekem egy nagyon jó baráti kapcsolatom is van velük. Volt egy kérdésem a Bigáék felé, hogy ők milyennek képzelik el a klipet, de 90%-ban a csigáékra bíztam a dolgot, hogy ők a profik a képvilágban, és ők a kompetensek ezügyben, hogy mondják meg, mit látnak a dalban, ahogy hallják a dalt, hogy mit látnak maguk előtt. És akkor így összeállt a kép, két kis menő autó is szerepet. A környékben forgattuk, Sombereken forgattuk egy barátomék Melencés udvarában a dolgot, és rengeteg ismerős tettem bele. A Bigával való közös munkánk, hála Istennek, folytatódik, ugyanis készülőben van egy Pécs dal, egy PMFC himnusz, mondjuk így, amihez ugyanúgy fog videóklip is tartozni, mint a Kócos kis nyárhoz, úgyhogy nagyon várom az izgalmas folytatást.